Sziasztok! Végre neki tudok kezdeni az Út a Scaniáig sorozat második részének. Több részből fog állni ez a sorozat, természetesen egészen odáig el fogom nektek mondani, hogy mennyit tudsz keresni, mire tudsz számítani, és így tovább, vagy én miért vállalkoztam. A mai részben viszont a papírokról fogok nektek beszélni, valószínűleg ezt is két részben fogom kiadni, úgy szeretném, hogy ilyen 10 perces videók legyenek. Miért lett egyébként letörölve a második rész? Abban voltak, hogy az anyagiak, azt a Transzpóna úgy ítélte meg, hogy túl van tolva. Túlzottan sok volt benne a privát információ, és azért üzletről beszélünk, úgyhogy az le lett törölve, teljesen ilyen baráti beszélgetés volt, készfogás, és utána mehet mindenki, amerre lát. Kezdjünk rögtön az első kérdésetekkel, az pedig, hogy miért lett kitakarva a kilométer óra. Ugye ezt azért többen megkérdeztétek, én odaírtam, hogy üzleti titok. Én úgy mondanám, hogy a magyar szemek lettek eltakarva, ugyanis milyen a magyar ember? Magyarok vagyunk, ugye? Olyan, hogy 10 évig dolgozik egy adott helyen, legyen mondjuk vállalkozó, megy 10 vagy 12 ezer kilométert, baromi jó, happy az élet, majd megtudja, hogy 1 forinttal többet keres a szomszéd. Hú, de szar az élet. Az de csak kicseszés, érted? Tehát ilyen, mindig azt nézi, ez egy ilyen tipikus magyar betegség, hogy milyen van a másiknak, ha megy a radar. Érted? Nem azt nézi, milyen van neki, milyen van a másiknak. Miért van a másiknak? Biztos politika. Ugye? Tehát ez, na és akkor ez lett igazából eltakarva a magyar szemek. Jó? Mielőtt belekezdenénk itt a papír részébe, nagyon fontos mondani való, szeretném megköszönni a hatalmas, önzetlen segítséget a Prevost Hungáriának és csapatának. Srácok, tényleg nagyon sokat segítettetek, és segítettek a mai napig, szóval köszönöm nektek. Úgyhogy nélkületek tényleg egy szép szopás lett volna ez, de köszönöm szépen nektek a segítséget, illetve mindenkinek, aki segített, mint az ex-kollégám, ugye Arnold, a Szlovákiából az egyik vállalkozó, magyarok is segítettek, szóval tényleg mindenkinek, aki segített, én nagyon-nagyon szépen köszönöm a segítséget. Mert ez a tudás, ez nem az én tudásom. Tehát most már én is tudom, de nélkületek ez így nem jöhetett volna létre. Köszönöm szépen. A másik nagyon fontos momentum, hogy tisztázzuk le ezt a vállalkozást még itt az elején, hogyha az én feleségem nem lenne, aki az irodai részét viszi a dolognak, akkor ez az egész itt nem lenne. Tehát azért ezzel legyetek tisztában, hogy én az irodai részt utálom. Tehát én megcsinálom, ahogy elmondják, de nem szeretem, és nélküle én ezt nem csinálnám. Tehát ő egyébként is könyvelőnek tanul, szakmába dolgozik, és nagyon-nagyon sokat tesz nekem azért, hogy ez flottul működjön minden. Kezdjünk az elsővel, az nem más, mint a kamion, nagyon sok ótokat érdekel. Sokan még mindig kérdezik, hogy most ez komolyan bérled, vagy ez lehet bérelni. Figyelj, a mai világban szerintem még űrhajót is lehet bérelni, tehát mindent lehet bérelni, ugye? Innentől kezdve természetesen kamiont is. Vannak cégek, akik kifejezetten ezzel foglalkoznak, hogy kamionokat adnak bérbe, de van úgy, mint a Volvo, a DAF, vagy a Scania, a Merci, tök mindegy, az összes céghez, ha besétálsz, és elmondod, hogy neked kell 1 kamion, 2 kamion, régi, új, ilyen felszereltség, olyan felszereltség, innentől fog változni neked a bérleti díj. Vegyünk egy általános. Ma egy új DAF, a én legjobb tudomásom szerint 1800 euró plusz áfa, nagyfülkés állóklímával. Ebből ki tudsz indulni, ennyi egyébként szinte mindegyik 1800 plusz áfa. És ez úgy néz neki, hogy de megint cégfüggő, mondjuk elkérnek tőled 1 millió forint kauciót, ez azt akarja le, hogy kötsz 1-2-3 éves szerződés, még cég mit ajánl, tehát vannak ugye eltérések, kötsz mondjuk egy 1 éves szerződés, ha 1 éven belül te azt mondod, hogy nem megy, vagy becsődölsz, akkor buktad mellé az 1 milliót is. Amint ugye lejár a szerződésed, újra kell tárgyalni, és azt mondod, hogy hagyjuk, ugye ez nem nekem való, akkor az 1 milliót azt neked visszaadják. Tehát egyszer kell 1 millió forint. Aztán kell hozzá, attól függ, megint cégfüggő, mondjuk kér előre 1 havi bérleti díjat. Ennyi. És az mondjuk az legyen 1800 plusz áfa, hogy az áfát vissza fogod igényelni, de hát ugye be kell fizetni. Tehát azt lehetne mondani barátok között is, hogy 2 millió forintba ott a kamion. Tehát semmi nagy humbukról nincsen szó. Ennyiből beleülsz lényegében bármelyik vontatóba. Az, hogy te már milyen felszereltséget kérded, az majd emeli az árat, ez ugye a zsebedtől fog függni, hogy mennyi van benne.
De innen ez, hogy mennyi kell a vállalkozáshoz, én azt mondom neked most így röviden, jó tömören 5 millióból indítottam be a vállalkozást, cappek, minden benne van, ebből ki fogunk jönni, ezzel fog menni. A nagyok azt szokták mondani, hogy 10 millió, ez is azért van az eltérés, mert még cég adja az üzemanyagkártyát, mennyi időre fizet, és így tovább, mi mindent kell, például pótkocsit, szóval annyi mindentől függ, de itt mondjuk a Transconánál kényelmesen 5 millióból el tudsz indulni, jó? De erről a következő, vagy az utáni részben fog beszélni. Menjünk szépen sorba a papírok intézésében. Első lenne ez a bizonyos közúti árfuvarozási szakmai alkalmasságot igazoló bizonyítvány. Na, ez a szép hosszú nevű papírusz kell neked. Én az Elenc autós iskolánál csináltattam, amit egyébként minden papírom a Nyíregyházán. 150 000 forintba került, de van az országnak több részén, ott lehet, hogy 200 000-be fog kerülni, vagy lehet, hogy többe is, jó? Ezzel a papírral kezdje, mert ez kell a vállalkozáshoz. Viszont ha ketten vagytok a cégben, vagy beállsz már egy másik céghez, ugye van ilyen is, és ha neki van egyértelmű, akkor neked ez nem kell, jó? Ez csak akkor kell. Viszont ha ketten indultok el, mondjuk legyen egy Kft-ben, és neked nincs, de a haverodnak van, de utána szétváltok, mert összevesztetek, onnantól kezdve viszont akkor kell neked is. Jó, tehát erre készüljél fel. Én szerintem ennél nem kell, ugye megcsináltatod és bum, tehát ezzel kezd el. A következő lépés lenne az, hogy eldöntöd, hogy Kft, BT, egyéni vállalkozás miben szeretnéd, egyértelműen az egyéni vállalkozás lenne a legegyszerűbb formája. Én végül Kft-t, ugye korlátott felelősségű társaság, tehát ezt alapítottunk. Ehhez neked először is szükséged van egy könyvelőre. Ezt minden vállalkozó elmondta, hogy Laci, erre nagyon figyelj. A könyvelő az aranyat ér, ne sajnáld a pénzt rá, és akkor ő jót választ. Nekem egy nagyon lelkes könyvelőm van. Nagyon fontos, hogy legyen biztosítása, mint nekem is most elrontott valamit a könyvelő, és megbüntették a céget 50 000 forintra, és ezt ő fizeti ki. Ennyi. És akkor kell neked egy ügyvéd. Az ügyvéd az jól tudom 100 000 forintot kért el, és akkor ő megalapította nekem a Kft-t. Ezzel úgy számol, hogy az egy 2 hét körülbelül. Tehát még mielőtt a kamion az eszedben lenne, szépen a könyvelőd legyen meg, illetve legyen meg akkor Kft, BT vagy az egyéni vállalkozásod. Itt álljunk meg egy pillanatra. Miért van rajtam ez a sapka? Na nem azért, hogy én frankizzek, megragadom az alkalmat és elmondom nektek, srácok, hogy valami eszméletlen fáradt vagyok. Tehát sok volt ez az elmúlt fél év, nem is tudtam úgy foglalkozni sok mindennel, ahogy én szerettem volna, de én egy rohadt mocskos karrierista ember vagyok egyébként, úgyhogy én így, nekem ez egy ilyen agyi kielégülés, amikor valami sikerre viszek. De elmondom nektek, hogy a videóban most már pár embernek feltűnt, hogy jó vagy egyébként, hogy kicsit szottyott a pofád, igen, tehát ennyire fáradt vagyok, hajam is most kicsit nagy, majd hazamegyek, majd vésővel lefaragják a búrámról. Fogja látszódni majd ugye a következő videó az a gerincsérvem gyógyulásom, elhízásom története. Ugye most már itt azért a céget megcsináltuk, az édesanyám meghalt, itt az egyéni vállalat, vagyis a webshop, itt a YouTube, itt a család. Itt van minden, itt van, most már újra kezdtem edzeni, kicsit sok mindennel foglalkozok, de lelkes vagyok. Csinálom, csak ezt azért akartam elmondani, hogy az egy királykodok, a sapka azért van rajtam, mert jó hajam. No, következő momentum, úgyis haladjunk szépen sorban. Kérlek szépen, jöjjön tehát megvan akkor a Kft-t, megvan a vállalkozói papírod, ez a szakmai alkalmassági papírod. Válasszuk ki az, hogy milyen üzemanyag társasággal fogsz lepaktálni. Kérlek szépen, én a Shell-t választottam, nagyon sok cég van a piacon, nagyon jól gondolod át, hogy melyiket fogod választani, miért azt választod, mert onnantól kezdve ugye minden egyes számla, ami van, rajtuk keresztül fog menni. Ugye tehát a tankolásod, az autópályák, vagy épp a parkolás, stb. Tehát ezt mind rajtuk keresztül fogod intézni. Azt tudjad, hogy jó úgy csinálod, hogyha meg vagy mindennel, és jönne a kamion, igyekezz minél hamarabb megtudni a kamionnak a rendszámát, és azt leadni az általad kiválasztott cégnek, mert nagyjából egy 2 hét, mire legyártják a kártyát, ugye megérkezik, és akkor így viszont indulásra neked ott lesz ugye a kártyát. Én is így jártam el, hogy a rendszám, hogy PVT 622-re, természetesen ezt kértem, tehát próbáltam ugye 22-es rendszámot kérni. Jó, tehát ezt tudjad róla, tehát üzemanyagkártya. Róluk azt kell tudjad, hogy megint csak nagyon változó lehet. Mire számolj? Ez nem tud egyébként egy ilyen olcsó mutatvány lenni. Elkérhetnek akár egy ilyen 3000 eurót is előre. Megkérdezik majd tőled, hogy mennyit
tankolsz majd egy hónapban, és ennek fejébe fognak tőled pénzt elkérni. Lehet, hogy nem kérnek semmit, lehet, hogy kérnek. Jó, ez attól függ. Mennyi időnként közönként fogsz fizetni? 2 hetente van számlázás? 30 naponta van számlázás? Tehát ezekkel mind egyesével menjél át rajtam, és akkor megállapodsz. De lehet, hogy egy olyan 1 millió forintba lesz az a tankolókártya. Inkább erre számoljál, mint sem a kevesebbre, jó? Következő a CMR biztosítás. Na most ez nagyban függ attól, hogy a cég, ahova te be fogsz állni, ha te is ugyanígy gondolod, hogy bérvontatást fogsz csinálni, tehát nekem a Transzkón adja a pótkocsit, a Transzkón adja a fuvarokat, nekem semmi dolgom. Ugyanaz van, mint régen, ugyanazok az irányítóim, és akkor adják a munkát, és csinálom, tehát tudom a munkát, ez majd erről külön lesz videó nektek, hogy miért a Transzkóna, és hogy így mennyire könnyed, hát azért 4 éve ezeket a munkákat csinálom, tehát lényegében semmi nem változott, nem kell itt aggódjak, nem kell számolgatni, mindent tudok előre. Ez egy nagyon fontos momentuma volt a vállalkozásnak, ezért kérlek, hallgass végig az összes videót, mielőtt esetleg beleugranál, vagy beleugrasztanálak ebbe az egészbe, mert nagyon el fogom nektek magyarázni, miért is kezdtem én ebbe az egészbe bele. Tehát a biztosítás az lehet akár 100 000 eurótól, nézd, én 500 000 eurós biztosítást kötöttem, ezt Alkuszon keresztül tudod megkötni, akár bemész egy biztosító társasághoz, elmondod, hogy mit szeretnél, és akkor ott majd fognak neked ajánlani egy Alkuszt, akin keresztül te meg tudod ezt kötni, és elmondja, hogy milyen adatok kellenek hozzá. Ha én nem csinálok belőle titkot, azt nem mondom, hogy melyiknél vagyok, mert nem csinálok neki reklámot, megkérdeztem, nem, akkor nem, jó. Tehát 145 000 fizetek az 500 000 eurós CMR biztosításra, és ennyi. Na most viszont, amikor ebbe beleolvasol, akkor rögtön a parkolói dumától meg tudsz szabadulni. Nem fogom nektek kifejteni, mert nem akarok a vállalkozóknak rosszat tenni, de azt tudjad, hogy az egy parkolói duma, hogy állj be benzinkútra, mert fizet a biztosító. Ezt a főnököd azért találtak ki, mert jobb vagy te ott helyen. Én azt mondtam nektek korábban is, de nem. Ha olyan áruval vagy, akkor teljesen mindegy. Ha nem ott álltál bent egy kamerával, biztonságőre, sorompóval, kerítéssel ellátott helyen voltál, akkor nem fog fizetni a biztosító. Nálunk ez egy másik nagyon fontos érv volt a Transzkóna, itt lényegében nincs értékes áru. Tehát vas, papír, ilyen kiegészítő dolgok, de egyébként semmi extra. Én szerintem minden fogom nektek folytatni ezt a mai videót, viszont azzal le is zárnak, már akkor biztosításnál járunk, hogy azóta 3-szor voltam Angliába, 2-szer vágtak fel. Tehát, hogy eddig szerintem nem sokszor, a gyerekek, ez az Anglia, ez most fizetősbe állok, zárt helyen, kamerázott parkolóba állok, mert nekem nincs kedvem ezzel bíbődni. Képzeljétek el, még a ponyvámat is ellopták, ez már nem normális, ez már abnormális dolog, ami itt megy. Ugyanazon a helyen, ahol a videóban benne volt a parkolókereséses dolog, ott felvágták a kollégám, együtt álltunk, a teli sort felvágták az angolnak, nyitva volt a pótkocsia, úgy felvágták, nem vágták, bocsánat, javítok, szabdalták. Undorító, ami ebbe az országba megy. Ez van. Jó, tehát ennyi múlik, látod az egész. Most elvittek volna egy raklapát, fizettem is volna. Tehát ennyit a vállalkozásról, tehát nagyon gondold el, hogyha gondold át, ha te bele akarsz kezdeni. Ha elvisznek ott például 2 raklapni motyót, akkor szépen te ki fogod fizetni, vagy én jelen esetben akkor ki kellett volna, hogy fizessem, és akkor ennyi. Innen fogom nektek folytatni, mert rengeteg papír teendő van, és akkor, ha van kedved, akkor tarts velem legközelebb is. Sziasztok!